Na, sziasztok! Oliver 220 vagyok a Normal Gamers-től, és ez itt a Minecraft Survival végigjátszásom második része. Elnézést kérek, hogy az előző rész végén nem köszöntem el, de sikeresen nem figyeltem oda a Bandicamre, és 10 percnél ugye magától leállt, mivel mondtam, hogy az ingyenes verzióba csak 10 perc engedélyezett, úgyhogy nagyon örülök neki. Most már megígérem, hogy próbálok figyelni arra a kibaszott kis ablakra ott fenn, amit itt kihúztam. Úgyhogy lehetőleg most már ne legyenek bakik, és megint elkezdett lagolni ez a szaros. Na mindegy. Szóval, akkor, ugye, az előző részt ott hagytam abba, mivel hát kb. 2 perce volt, hogy elkezdtem ugye építeni ezt a kis házacskát. Anyád a fű. Tehát elkezdtem építeni ezt a kis házacskát itt, és akkor úgy gondolom, hogy ezek a szélek itt nem kellenek. De tényleg, tehát ezek nem kellenek, úgyhogy ezeket kiszedem szépen, hogyha esetleg letettem volna. Jó. Akkor építem tovább, hagyok az ablakoknak helyet, ugyanis szeretnék ablakot is, mivel hát itt van mellettem egy ilyen szép szóval megfogalmazva elég nagy sivatag. És hát homok az lesz elég. Úgyhogy ezzel nem lesz probléma. Most már megpróbálok beszédesebb lenni, mert ugye az előző részben nem nagyon beszéltem. Nem tudom, hogy miért van ez mostanában velem, pedig én nagyon egy duma gép tudok lenni, de pedig most nem is érzem magam rosszul, úgyhogy fogalmam sincs. Még én sem tudom rá a választ, hogy miért nem vagyok most beszélős kedvemben. Úgyhogy ezért elnézést kérek, próbálok minél többet beszélni, mert hát hogyha már van mikrofonom, akkor használjam is ki, ugye? Hát persze. Jó van. Na most nem ezt kéne kiütni. Úgy látom, hogy már esteledik, úgyhogy ideje lenne elkészíteni az ágyamat. Na, most is oda néztem, hogy mennyi az idő, mert ez azért elég ciki, hogy így nem köszönök a végén, és pont 3 van. És nem bírok normálisan craftolni. Úgy. Na, szóval. Fú. Na, kíváncsi vagyok amúgy, hogy még itt van-e az a kis zombi. Nagyon meglepődtem, amikor az előző... Ezt nem ütöttem ki? Vagy... Azt a kurva eget. Hát ez nagyon... Nagyon csodálatos volt. Előző részben eléggé csigalassan ütöttem ki ezeket a szarokat, úgyhogy... Amúgy, igen, ez is egy újdonság az 1.8 óta. Nagyon-nagyon interaktívak vagy hiperaktívak a falusiak. Visszaültetik amit kiütöttek. Tehát már magában az is meglepő, hogy ki tudják ütni az ültetvényt, mert úgy eddig ez szóba se jött, de most már vissza is ültetik. Úgyhogy ez azért jó. Hoppá! Na, ez azért nem rossz. És akkor már van 5 vasam. Ez így menő, és van egy almám. 2? Ha, mit is képzelek én magamról. Ezt meg is eszem, mert eléggé lement a kaja szintem. Hú. Na, amúgy semmit nem csináltam azóta, tehát amióta leállt a felvétel. Csak annyi, hogy megmutattam, hogy melyik textúra pakkot használom, ez amúgy a Faithful. Ez igazság szerint tehát ugyanúgy néz ki a játék, csak nagyobb felbontásba, és szerintem ez azért eléggé jó. Tehát sokat dob azért a játékon, amit látható, szebbek azért a textúrák. Tehát csak annyi, hogy magasabb a felbontás. Ugye látható, semmi blokk nem néz ki máshogy. Még a karakterünk se, csak nagyobb a felbontása. Tehát én ezért töltöttem le. Szerintem ez egy jó dolog amúgy. No de. Hogyha most már meghalok, akkor ide fogok újra spawnolni. Ami azért jó. Akkor most már vágjunk fát ismét. És akkor majd valószínűleg elkezdek bányászni is, ugyanis ugye nem sokára majd kell a kő is a kemencéhez, meg mindenféle baromsághoz. Úgyhogy szerintem, ha befejeztem a házamat, beleértve a padlózatot is, ugye mivel én szeretek azért padlózatot is csinálni, nem szeretem, hogyha a házba föld a padló. És harmadszor mondom azt, hogy padló, úgyhogy nagyon remek.
És most miért jöttem ide, amikor még vághattam volna fát? Na mindegy, akkor most már építem tovább. Majd az alsó blokkot azt ki fogom ütni a rákba. Úgy. Oké, oda majd megy az üveg. Nem, oda is üveg fog menni. Ezt már el is terveztem. Ilyen dizájnos lesz. Szépségesen. Szerintem azért csinálok neki egy második emeletet is majd, úgyhogy megpróbálom, mondtam, a lehető legjobban megcsinálni. Hát mondjuk az, amit így megfogadtam az előző részben, hogy nem fog sok alapanyagot igényelni, hát ez nem nagyon lesz betartva, ugyanis már magában ez eléggé sok alapanyagot igényel, ez az első emelet. Na mindegy. Úgyhogy, most már 6 percnél járunk, úgyhogy szerintem én egy 2-3 percen belül leállítom a felvételt, mert tényleg nem akarok még egyszer ilyen bakit. Ültessük el ezt a kis saplinget. Ezt még kivágom. Meg ezen kívül szerintem még egyet, mert ez így nem vicces, hogy oda-vissza járkálok. Hát mondjuk, hogyha közel van, akkor megtehetem, de hát azért mégiscsak viccesebb, hogyha... Ó, bocsánat, amúgy nem tudom, hogy be volt-e kapcsolva a világgenerálásnál a cheatek, mert azt nem akarom bekapcsolni. Az nem vicces. Tehát én nem szeretek cheatelni, azért mondom, hogy esetleg be van, véletlenül se higgyétek azt, hogy csalni akarok. Tehát, ha be van kapcsolva, akkor valószínűleg majd editelek ezen a mapon. Csak annyi, hogy kikapcsolom a cheateket, hogyha be van. Majd visszanézem az első videót. Nem tudom. Én amúgy úgy gondoltam, hogy tölgyfa deszkából lehetne majd a padló. De ahhoz most megint vissza kellene... Jó, akkor szerintem csinálok magamnak egy boltát, mert ez így már nem poénos. Az anyádat nem bírok craftolni. Hát ez nagyon értelmes volt, de nem bírok craftolni. Jó, itt van. Ez amúgy menő, hogy már így az elején van nekem szépen egy ilyen iron chestplate-em. Azért az úgy menő. Tudsz. Ugorj fel, te szerencsétlen. Na hát így már valamivel gyorsabban ki tudom majd ütni. Igen, hát azért így jóval gyorsabban meg vagyok. Na már 8 percnél járunk. Bocsánat, hogy így közzé teszem, csak próbálok figyelni. 45. Hát abban szerintem megvan a padló. Jó, megcsinálom a padlót, és akkor szerintem ennek a videónak is vége van. Bocsánatom, hogy tényleg, hogy nem tudom, hogy ez rövidnek számít, nekem rövidnek tűnik. Majd tényleg próbálok változtatni ezen, de egyenlőre ennyit tudok. Na, remélem, hogy 1 perc alatt meg leszek vele, de hát hogyha nem, akkor nem. Akkor így jártam. Na mindegy. Úgyhogy, amint mondtam az előző részben is, Xboxról, jó, nem bírok beszélni még mindig, Xboxról megpróbálok majd videókat közvetíteni. Úgyhogy tényleg csak ahhoz kell tutoriál, mert arról viszont végképp nincsen fogalmam, hogy onnan hogy kell felvenni videót. Mivel ugye én tévéhez fogom csatlakoztatni az Xboxomat. Mondjuk ez nem tudom milyen összefüggésben van ezzel, maximum annyi, hogy kicsit messzebb lesz a gépemtől. Na mindegy, ezt a sort még megcsinálom, és akkor itt van vége. Meg amúgy sem ez nem elég szerintem. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videómat. Oliver 220 voltam a Normal Gamerstől. Sziasztok!